Sziasztok, Petra vagyok, az Easy Hungarian magazintól. Gyakran kérdezitek, hogy hogyan találok mindig új témát a szövegekhez a magazinban, vagy a videókhoz itt a YouTube-on. Nagyon egyszerű a dolog. Mindig olyan témákról írok, amik engem érdekelnek. Ennyi. Például én nagyon szeretek enni, ezért a magazinban sok-sok szöveg van az ételekről és az evésről. Ezeket a szövegeket bármikor elolvashatod, ha magazinolvasó vagy, mert ha jössz a magazinba bármikor, akkor nem csak az új szövegeket kapod és az új videókat, hanem minden régi szöveget, régi videót, régi feladatot is látsz, és ezeket is tudod olvasni, nézni, feladatokat csinálni. A magazint egyébként megtalálod a patreon.com/Easy Hungarian oldalon, és itt találod az Easy Hungarian klubot is, ahol nem csak olvasni, hallgatni, nézni tudsz, hanem beszélgetni is lehet. Szóval minden szöveget elolvashatsz a magazinban, bármikor, de minden hónapban van egy fókusz, amikor én küldök 3 szöveget ugyanarról a témáról. Tehát van egy nagy téma, például az evés, és akkor erről küldök 3 szöveget a magazinban és a klubban is. Most az augusztusi téma tényleg az evés lesz, és mondtam, hogy én nagyon szeretek enni, és ti is szerettek enni. Például szeretitek a finom magyar ételeket? Egy jó gulyáslevest, vagy lángost, vagy szeretitek a magyar desszerteket? Nekem a magyar konyha nem a kedvencem, általában nem szeretem a hagyományos magyar ételeket, de azt gondolom, hogy mindenki szeret enni, vagy főzni, vagy csak az ételekről beszélni. És ha magyarul tanulsz, akkor gondolom, hogy érdekelnek a magyar ételek, mit esznek a magyarok, és milyen tipikus ételek vannak. Ebben a hónapban 3 szöveget küldök a magazinban, mint mindig. Az első szöveg arról szól, hogy egészséges húst enni, vagy nem egészséges. Arról is olvashattok, hogy miért választja sok ember a vegetáriánus életmódot, tehát miért akar sok ember vegetáriánus lenni, vagy vegán lenni, és milyen okok vannak, miért nem eszik húst sok ember. Például lehetnek etikai okok, vagy ökológiai okok, és így tovább. Egy másik szövegben érdekes magyar szavakról, ételnevekről olvashatsz. Vannak olyan ételek Magyarországon, amiknek a nevében van egy város. Például egy magyar étel neve Nápolyi. Nápoly az Olaszországban van, Dél-Olaszországban, és a nápolyi egy magyar étel. Mi ez az étel? A nápolyi egy édesség, amit például a Manner is csinál Ausztriában. Vannak vékony kis rétegek, sok vékony réteg, vékony dolog, és a vékony dolgok között van mogyorókrém, Nutella például. És ez magyarul a nápolyi. És van egy magyar étel, aminek az a neve, hogy párizsi. Ugye Párizs Franciaországban van, és a magyar étel neve párizsi. És van egy magyar szó, a svéd asztal. Miért svéd az asztal, ugye? Na, az egyik szövegben ezekről a szavakról fogok írni. Miért nápolyi, miért párizsi, és miért svéd asztal. A harmadik szöveg is nagyon érdekes lesz, mert furcsa magyar ételekről olvashatsz. A turisták és a külföldiek általában szeretik a gulyáslevest és a lángost, de vannak olyan ételek, amik furcsák,
vagy néha bizarrak. Például a zsíros kenyér, amikor a kenyéren van zsír. Vagy sok embernek furcsa a magyar gyümölcsleves, ami nem egy desszert, hanem egy leves, de édes. És nem csak a külföldieknek, de sok magyar embernek, nekem is furcsa, például a sült vér. Igen, sült vér. Sok magyar ember szereti ezt a furcsa ételt is, a sült vért. Na, ezekről a furcsa ételekről is olvashatsz a magazinban. És persze nagyon kíváncsi vagyok, hogy te találkoztál-e már furcsa magyar ételekkel? Van olyan étel, ami szerinted furcsa vagy bizarr? Írd meg kommentben. Szerintem nagyon érdekes témák jönnek augusztusban is. Ha te is szeretnéd ezeket a szövegeket elolvasni, meghallgatni, akkor gyere az Easy Hungarian magazinba, és ha szeretnél erről a témáról beszélgetni is, akkor gyere az Easy Hungarian klubba. Mindent megtalálsz a patreon.com/Easy Hungarian oldalon, vagy nézd meg a linket a videó alatt a leírásban. Egyetek finom ételeket, és jó tanulást kívánok! Sziasztok!